ez a híres egykori Miskolci Kossuth mozi, és itt több száz ember, ez a 60-as évek első fele, televízió az volt Miskolcon három mondjuk összesen, mindig telt ház volt, több száz ember jött a nagy moziból ki, akkor itt közöttünk volt egy nagy sor két oldalon, a várakozók, akik már alig vártuk, hogy fölmessünk, és akkor itt közöttünk jöttek ki, és akkor mehettünk föl. Ez volt a fő mozin nekünk itt miskolciaknak, és a legjobb filmeket is itt vetítették. Többek között a Fellini filmjeit, híres filmjeit, az Édes életet például, 8 és felett, vagy akkor a Michelangelo Antonioninak az Éjszaka című filmjét. Néztem a magyar filmeket is, de ami rám hatott, az kérlek szépen elsősorban mondjuk ez a három film, két Fellini, egy Antonioni, és aztán amikor Pestre kerültem, 65-től, akkor ott az ottani filmmúzeum, ami most már nem az, ott volt egy hangalámondásos cseh új hullám sorozat. Tehát ment a film a cseh nyelven, és magyarul mondták a szöveget alá. Hát te, az valami csoda volt, az most utólag azt mondom, hogy az a reveláció erejével hatott rám, hogy atya is, tehát így is lehet filmet csinálni, hogy nevetsz a szereplőn, a szituáció olyan, de közben összeszorul a szíved, mert majdnem, hogy nevetsz, meg sírsz közben. Tehát itt a nagy mozik, ugye, amik alapján én azt mondtam, hogy hú Béla, hát hogyha te is tudnál egyszer valamilyen filmet csinálni. Hát aztán én dokumentarista lettem, mert úgy voltam, hogy felháborodom, tehát vagyok. Tehát ha felháborodtam valamin, akkor mindjárt azt mondtam, hogy hát akkor ezt valahogy nyilvánosságról kéne hozni, mikor filmes lettem, hogy ebből egy filmet kéne csinálni. Úgyhogy így lettem aztán dokumentarista lényegében. Tehát akármennyire fontos volt a film, számunkra legfontosabb művészet volt, ilyen mozit nem, főleg egy vidék. Ja, Isten, de sokszor fölmentem én ezeken a lépcsőkön, meg le is mentem, ugye, de sokszor. És akkor én szépen... Hol volt a moziterem? Itt volt balra. Itt talán... Talán van is egy ajtó nyitva. Itt óvatosan figyel rá menni. Hát impozáns mozi, mit mondjak? Ha most nézd meg, hogy mikor ez rendben volt, gyönyörű volt. Hát ez egy kemény, több száz személyes nagy mozi erkélyekkel, páholyokkal. 62-től rendezték meg itt a Dokumentum Film Fesztivál. Nyertesként is voltál itt. Kétszer is. Egyszer a Paraszt Csillagász című híradó riportommal nyertem kategória díjat. Aztán hát a macska körömmel nyertem ott nagy díjat. És éreztél akkor valami olyasmit, hogy a felnevelő városodba visszajöttél, és sikered van? Persze, hát igen, mert anyámék is ott voltak ugye a nézők között. És ők mit szóltak a te pályamódosításodhoz? Apám büszke volt, de amikor én egy kicsit, ugye megszülettek a gyerekek, három gyerekünk van, akkor kisgyerekeként, hát időnként panaszkodtam is, meg látta, hogy hát azért egy öreg vacak kocsival jövünk le. Időnként előhozta, hogy hát lettél volna kőműves, meg nem tudom mi, hogy akkor tisztességesen el tudnád a családodat tartani. Tehát én, mikor megkaptam a Balázs Béla díjat, akkor nem 9000 forint, már azelőtt 9000, akkor már 11000 forint lett a fizetése. Az még abban az időben se volt nagy pénz, úgyhogy... Ja Istenem, a mozik!